Sziasztok! Én Renátó vagyok, ebben a mai videóban pedig megmutatom nektek, hogy hol készülnek a Rentek YouTube videói. Ez itt mögöttünk a nappalink, aminek az egyik sarka az én irodám, sajnos nincsen külön stúdióm, úgyhogy itt dolgozok a nappaliban. Itt most meg fogok nektek mutatni mindent egyesével, hogy mit használok és mire használom. Gyertek is, kezdjük ezzel az oldallal. Router, Asus, nagyon jó cucc, majd a leírásban egyébként mindent be fogok tenni, hogy mi milyen. Egy Sony TV, ezt arra használom, hogy vagy ilyen hátteret rakok rá, vagy pedig a videóimat megnézem, mielőtt kimegy a YouTube-ra, hogy nincsen-e benne semmiféle vágáshiba. Ezt a setupot, ezt vágóképeknél szoktátok látni így háttérben. Ananászlámpa, ez egy nagyon fontos kiegészítő, ezt a Fehérház inspirálta. Soundbar, nem tudom, ismeritek-e a Yamahát, nagyon-nagyon jó soundbarokat készít, és rá lehet tenni AirPlay kompatibilis, úgyhogy össze lehet kapcsolni a HomePodokkal, úgyhogy ilyen teljes térhangzást lehet csinálni a lakásban. A kanapé, ez azért lényeges, mert mostanában csináltam itt videókat, hogy én ide leülök, és ti ezt a hátteret látjátok. Ez most az elmúlt 3-4 videómnál így volt, ez most egy újdonság. Menjünk is a iroda részre. Lámpa, ez egy Aputure Amaran 60D, ezt nagyon szeretem, és egyébként ez egy nagyon-nagyon komoly lámpa, ennek a vásárlása ez jó deal volt. Van egy párja is, ez pedig egy Amaran F21X, hát ez is egy eléggé profi cucc, ez nemrég érkezett meg, egy hónapja. Régebben ilyen Newer, meg Ulanzi, meg ilyen lámpákat használtam, de ez teljesen más kategória. Itt van az alapkamerám, amivel a videókat szoktam 90%-ban felvenni, ez egy Sony Alpha 4. Erre sokan szoktak panaszkodni, hogy túl melegszik, meg mindenféle, de nekem ez sosem jelentett problémát. Ez a másik ilyen alapbeállásom, ezt a hátteret is nagyon gyakran szoktátok látni. Ezt szoktam váltogatni most a kanapéval felváltva. Ha megyünk beljebb, akkor kezdjük itt hátul a székem, semmi extra, sima irodai szék, semmi gamerség. Háttérben a fikusz, ami fontos, illetve a sarokban egy ilyen RGB-s saroklámpa, amit én mindig kék színben használok. A Rentek logó, amit 2 éve karácsonyra kaptam a feleségemtől, szerintem ez tök jól feldobja a háttereket. Néhány kép a falon, vissza erre a sarokra egy IKEA szekrény, ebben olyan kütyüket szoktam tárolni, amiket ritkábban használok, objektív tisztító, iFixit kit, vagy például egy Sennheiser füles, ami alapvetően az első számú fülesem lenne, mert eszméletlen jól szól, viszont olyan rohadt nehéz, hogy egy fél óra használat után már fáj tőle a nyakam, úgyhogy egy ideje sajnos már a szekrényben pihen. Itt van egy ilyen Ulanzi Tube Light, ezt használtam évekig, ez egy ilyen alapabb darab. Ezt cseréltem le most szintén egy Aputure-re, ami hát egy lényegesen komolyabb cucc, ez nagyon-nagyon profi, RGB-s, illetve mindenféle fényeffektet tud, Bluetooth-os, úgyhogy ez nagyon komoly darab. Ami még ilyen világításos dolog, az az asztal körül egy Xiaomi Yeelight, ilyen light strip, minden RGB-s természetesen. Van ilyen szintén Ulanzi lámpa, ezeket RGB-s kis mágneses fények, ezeket mindig ilyen kis háttér megvilágításra szoktam használni. Ennek van egy párja is, ez egy kicsit nagyobb, de ugyanaz a márka. Illetve ez is ugyanolyan itt fent a falon, ezt hajvilágításra szoktam használni, egy kicsit kiemeljem mindig a háttérből. Ha ide jövünk, van egy kis olvasnivaló, HomePod, ahogy említettem, ebből van több a lakásban, úgyhogy így mindenhonnan tud szólni a zene. Karácsonyra kaptam egy ilyen az év értékes influencere címet az Armadillo ügynökségtől, amit nagyon-nagyon köszönök. Ez az első ilyen kis plakettem, amióta csinálom a YouTube-ot. Kamerák és objektívek. Ez a régi kamera, ezzel egy évig dolgoztam körülbelül, ez egy Sony Alpha 3-as. Objektívek, abból tényleg van minden, ez egy ilyen TT Artisan Tilt 50, ezt nem használom.
Az összes többi objektív, ami itt van, ez G-Master, 1.8-as 14 mm-es, 1.4-es 35 mm-es, 1.2-es 50 mm-es és 1.8-as 135 mm-es, ezzel makrofelvételeket frankon lehet készíteni. A második számú kamerám az iPhone 14 Pro. Kinti videókban ezt szoktam használni, Xiaomi töltőállvány. Ez a kamerás rész, amivel most a videó fel van véve, az pedig egy Sony Alpha 1-es, és azon egy G-Master 2-es objektív van. Ez nagyon pöpec darab, amúgy 8K-s videót is tud felvenni. Amivel aztán a videókat megvágom, az már az általatok is jól ismert, erről már nagyon sok videót csináltam. M1-es csipes MacBook Air. Ez egy szenzációs gép, hihetetlen, hogy mire képes, és máig tökéletesen tudok vele dolgozni, csak ugye kicsi az SSD-je, úgyhogy mindig használok külső SSD-ket, mint például ez a Kingston XS 2200-as. Aztán vannak még itt érdekességek, Lametric Time, ezt a YouTube feliratkozóim kiírására használom, én ezt így mindig ránézek, és örülök neki, amikor növekszik a feliratkozó szám, úgyhogy ezt köszönöm is nektek, hogy már ennyien vagytok. Szokásos tech növények, ezek nélkül ugye nincsen YouTube setup. Aztán mi van még itt? Egyéb dolgokat is szoktam használni videók vágásához, ezen vissza szoktam hallgatni a hangot, ez egy AirPods Pro 2, illetve van egy iPad 9-esem. Hát ez gyakorlatilag szinte semmire nem használom, de még itt rajtam ragadt. Aztán menjünk a perifériákra. Az egér, az a SteelSeries Aerox 3-as, amit a legutóbbi SteelSeries videóban mutattam nektek. Ez egy zseniális egér, a Lamzut cseréltem le erre. Ez pedig egy Rockstrix Scope 2-es 96-os billentyűzet. Erről is volt egy videóm, ott elmondtam nektek, hogy ez a valaha volt legjobb billentyűzetem, ez egyszerűen zseniális, imádom, én nem tudom, hogy ezt valaha is le fogom-e cserélni. Az egész alatt pedig egy Artimo Desk Mat van, ezt használom, ez ilyen filces egérpad, szerintem marha jól is néz ki, letisztult és igen kellemes tapintásra. És ráadásul ez egy magyar cég, úgyhogy én mindenképpen ajánlom, hogyha ilyesmi jellegű egérpadot kerestek, akkor ezt vegyétek. A számítógép pedig alul az asztal alatt, ennek a specifikációit majd a leírásba beteszem. Hogyha jövünk tovább erre az oldalra, ez a nagy IKEA-s szekrény, ez mindenféle kütyüt tartalmaz. Itt fent azok a dolgok vannak, amiket nem használok, vagy eladásra várnak. Például itt van a Lamzu egér, vagy az Apex 9-es TK SteelSeries billentyűzet, ami a legutóbbi SteelSeries videómban volt. Az objektíveket itt szoktam tárolni, illetve itt még akkumulátorok vannak, mármint powerbankek, azok itt szép sorban. Ezeknek a nagy részéről is már láthattatok videót. Az alatta levő polcon az óráimat tárolom, illetve vannak plusz egérpadjaim, mert hogyha gamingre használom a számítógépemet, akkor a Linusnak a egérpadját használom, ezt az lttstore.com-on vettem, és ez egy zseniálisan jó felületű egérpad arra, hogy játsszál, hogy játékra leszoktam cserélni az Artimót, mert az inkább ilyen productionre van kitalálva. A legalsó polcon pedig azokat a dolgokat szoktam tárolni, amikről éppen futó projektek vannak. Most lesz egy tendás videó, amiben tendás hálózati termékek vannak, illetve ez a rengeteg kis apróság, ez pedig az a saját márkás mindenféle kütyű. Ennek a videónak az lesz az érdekessége, hogy ezeket mindet ki fogom majd közöttetek sorsolni, úgyhogy ezt majd mindenképpen nézzétek meg, mert itt rengeteg mindent lehet majd nyerni, és még ezek a dolgok is ahhoz tartoznak, csak ezek ugye nem férnek fel a polcra. Az alatta levő tárolókban pedig hát itt mindent használok, ami a videófelvételhez kellhet. Van teleprompter, vannak SSD-k, HDD-k, töltőkábelek, itt tárolom a mikrofonnak a cuccait is, szóval itt van minden, ami kamerás dolog. Az alatta levőt azt nem mutatom meg, mert abban csak kütyű dobozok vannak. És itt az egész tetején pedig itt van a Lego McLaren, amit karácsonykor láthatatok, ezt szintén a feleségemtől kaptam. Hát olyan bazinagy, hogy ezt nem gondoltuk át, és nem tudjuk rakni sehova, úgyhogy így felkerült a szekrény tetejére.
Illetve van még itt egy ilyen iPhone 5, amit ezt így saját kezűleg csináltam annak idején. Hát ennek is valahol ott lenne a helye, csak jelenleg nincs ötletem, hogy hova tegyem. Úgyhogy ha nektek esetleg lenne bármilyen ötletetek, hogy itt mit módosítsak, vagy hogyan tudok még ide még több tárolót felrakni, akkor azt légy szíves írjátok le kommentben. Remélem, hogy hát több szem többet lát, úgyhogy bízom benne, hogy lesz valami frankó ötletetek. Úgyhogy nagyjából 2024-ben így néz ki a Rentek csatorna. Ez biztos, hogy még az év során majd alakulni fog, mert mindig azért veszek újabb dolgokat, ezekről majd mondjuk jövőre vagy karácsonykor majd be fogok számolni. Hogyha van bármi kérdésetek, bármiről külön esetleg, akkor azt nyugodtan írjátok meg a komment szekcióban, és akkor azt majd megbeszéljük. Remélem, hogy tetszett ez a videó, hogyha igen, akkor kérlek dobjatok rá egy lájkot, illetve iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha még nem tettétek meg. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, legyen szép a napotok, sziasztok!